Ez itt egy másik világ, egy másik kor ízlése. Báránybunda az üléseken. Ma már furcsának tűnik, de valakinek ez jelenti a luxust. És tudod mit? Lehet, hogy nekem nem jön be, de ez az autó valakinek a szíve csücske, valakinek az emléke, a fiatalsága, az álma. Mert az ízlések különböznek, és ez így van jól. A stílus változik, de a szenvedély örök. És amikor egy autót polírozunk, nem csak a fényezést hozzuk vissza, hanem a történetek csillogását is. Mert ez nem csak autókozmetika, ez egy időutazás. Ez itt a múlt, amit mi ma megőrzünk. Mert minden korszaknak helye van az utakon, és minden autó megérdemli, hogy ragyogjon, akárhány éves is. Ebben részünk. Különbözőek vagyunk, mégis egy irányba megyünk. Alkotni szeretünk, mert erre születtünk.